Kedves ízrajongók, ebben a videóban megmutatom nektek, hogy a Bajor Grillert hogyan lehet elkészíteni egy nagyon izgalmas kuszkusz salátával. Ez egy villámgyors 5 perces recept, méghozzá azért, mert egyszerre két dolgot is, akár hármat is csinálunk. Amíg a serpenyünk melegszik, fölteszünk a kuszkusznak vizet. Nagyon fontos, hogy tűzforró legyen, tehát lobogó vízbe fogjuk beleönteni a kuszkuszt, adunk hozzá olívaolajat, egy nagy csipet só, és lényegében, amíg várjuk, hogy forjon a víz, amíg a serpenyő melegszik, addig el is kezdjük az úgynevezett saláta preparációt, ami úgy néz ki, hogy van nekünk articsókánk, belehelyezzük egy kuttergépbe, ráhelyezzük a tetejére az olivánkat, kaliforniai paprikából levágjuk a részeket, egy nagyon picit összevágjuk, jobban fogja vinni a kuttergépünk. Ahogy mondtam, versenyt futunk az idővel, a serpenyünk meleg, megfogjuk a grillereket, elkezdjük őket sütni. A kuszkuszt beleöntjük a forrázó vízbe, majd félre is húzzuk, mégpedig azért, mert alumínium fóliából ráhelyezünk a tetejére egyet, és hagyjuk, hogy szépen magába szívja a nedvességet. Amíg a kuszkuszunk párolódik, amíg a grillerek sülnek, addig elő is készítjük a kutterolt zöldségeket. Hogy megnézitek, szép apró darab lett. Ez lényegében egy kis csalás, gyorsítottunk a dolgokon. Adunk hozzá római köményt, még olívaolaj. A kuszkusz akkor jó, amikor szaftos és nem száraz, úgyhogy ennek nagyon-nagyon fontos alapkövetelménye, hogy kellő mennyiségű olívaolaj legyen, citromnak a leve, illetve lime-nak a héja. Hozzáadunk egy keveset a gránátalmából. Nézzétek, milyen szép tarka! Ez még hozzáadjuk a kuszkuszt, egy izgalmas saláta lesz belőle. Az egy kevés kígyóborka. Ezt nem ajánlatos betenni a kuttergépbe, hiszen nagyon nagy víztartalma van. Ugyanezt elmondhatjuk a paradicsomról is. Megkeverjük, adunk neki egy kis mixet. Jó nagy csipet tengeri só, bors. Ránézünk addig a grillerekre. Ó, de gyönyörű. Imádom. Kuszkuszunk készen is van. Körülbelül 3 perc telt el. És ebből a kis kuszkuszból hozzá is adunk körülbelül fele-fele arányban a salátánkhoz. Nagyon-nagyon jó. A lime-nak a héja nagyon fontos benne, ettől lesz aromatikus, azaz illatos. Picit forgatunk rajtuk. Nincs más hátra, mint a tálalás. És most jön a trükk, amit igazán szeretek, egyszerűen csak felszúrom, és szépen egy olló segítségével rávágjuk a tetejére. Befejezésképpen friss menta levéllel díszítjük és ízesítjük. A menta zseniálisan jól megy a kuszkuszhoz, főleg amikor ilyen szép fűszeres étellel párosítjuk. És ebben a pillanatban el is készült a Bajor Griller egy nagyon aromatikus, fűszeres kuszkusz salátával.